Ugye azt már tudjátok, hogy az előző részekben adtam az öcsémnek egy projektautót nyárra. Ennek az autónak elképesztő sok hibája volt. Meghengerfejeztük, fölraktunk rá egy kipuffogó rendszert, lecseréltük a kardán hardit, elindítottuk az autót, és még tesztkörözni is sikerült vele a múltkor. Van második is. Na most innen fogjuk folytatni, és megnézzük, hogy sikerül-e fölkészíteni az autót műszakira, még a nyár vége előtt. Port 3. Kár, hogy ezt a csodálatos autót el kell hagynod. Anyunak azért visszaadod, vagy megszeretted nagyon? Hát emlékeztek arra, amikor azt mondtam, hogy jó a váltó? Lehet, hogy nem a váltóval volt a problémájuk, hanem ezzel. A drága előző tulajdonosok közül valaki leengedte belőle az olajat, amiről mi nem tudtunk. Úgyhogy elmentünk vele kb. 15 kilométert olaj nélkül, és így egy egyenes fogazású váltót csináltunk belőle a végére. Itt vagyunk a Daginál, és napfénypadlót fogsz megszüntetni. Mégpedig azt. Na, egyet megmutatok, aztán a következő te leszel, mert én se vágni nem akarok, se csiszolni, se semmit nem akarok csinálni ezzel kapcsolatban, mert ez a legundorítóbb munka. A legeslegfontosabb, hogy a kábeleknek semmi bajuk ne legyen. Úgyhogy bánom is én, hogy mit csinálsz velük, gyors kötözővel elhúzod őket bárhova, vagy tartod kézzel, vagy nem tudom mit csinálsz, ne legyenek útba. Úgyhogy szépen ezt kivágod addig, amíg rozsdás. Tehát így körülbelül így egy ilyen négyzetet, a négyzetet a legkönnyebb hegeszteni. Úgyhogy, és mindenhol. Na és amikor ezt kivágtad, akkor nagyjából megméred ezt a távolságot, hogy mekkora, felrajzolod a táblalemezre, abból is kivágsz egy egészséges ekkora dolgot, és majd szépen behegezgetjük. De először szépen legyen kivágva minden, és utána majd méregetünk. Illetve ugye felrajzolom neked, hogy miket kell kivágni, hogy ne legyen félreértés belőle, és te felveszed a szemüveget is. Nem tudom, hogy cici. Bo. Úgy! Jó, azért nem ilyen. One eternity later. Bo. Így rátartasz, és így tudod tartani. Jó vagy van? Jó. Hát akkor nem értem. Itt megfogod, egyik ezzel a kezeddel itt megfogod, Hát az oké. ezzel meg itt. Az oké, de... És tudsz rá tartani. De még nem ide akarok, hanem még azt is, ez meg így. Tehát ez így sokkal egyszerűbb így. Az lehet csak. És bazzuk, úgy bele fogsz vágni a kezedbe, mint a szar. Te hogy is? Aha, de ide lassan jön ki az Így ambulancia. tartod, így tartod, és mivel ellenkező irányba forog a flex, így becsuklik, aztán, hogy fölrobban a korong, akkor úgy levágja az ujjait, mint a szart. Ugye... Tedd el azt a szart. Azt valami beflexelni. Na mi van? Meleg volt? Még mindig nem vágtad ki? Kész kell lennie. Let's go, let's go. Jó nézel ki. Na, a kis pumpa kivágott egy ilyen lemezt ide ennek a helyére. Úgyhogy most az a kérdés, hogy jó lett-e? Hogy vágtad ezt ide ki? Fogalmam nincs. Ezt ide húzd fel valahova, mondjuk ehhez gyors kötözővel. Ebbe hajtunk egyet, azt utána jó lesz. Jó. Első kész, hát szép nem lett, de legalább van. Ilyen a tanulás, várjál. Másik ki van vágva. Halló, tessék. Template, szike, minden. Let's go! Természetesen ezt megint sikerült a legnagyobb 40 fokos melegbe csinálni, úgyhogy igazából a procedúra az ugyanaz. Kivágtuk a lemezt, beraktuk az ujjat, 4 sarkát megpontoztam, a barnus körbehegezgette. Küzdős napon vagy túl. És igazából ennyi. A csömbörlékek. Miután ez kész volt, nekiállhattunk annak a problémának, amit mi okoztunk. Most, hogy megállapítottuk, hogy leengedték az olajt ebből a szar temető váltóból, és jó kibasztak velünk, visszatöltjük az olajat, és imádkozunk, hát ha jó lesz. Úgyhogy Ádi most mutat nekünk egy lifehacket, amihez kell egy kompresszor, egy szódás szifon,
Ádi, meg hol ez a pisztoly? Valahol itt van egy pisztoly. Ja. Egy ilyen. Itt a pisztoly. Jó van már, pisztoly, keresd a szarodat. A lényeg, hogy a váltóolajat beletöltöttük a flakonba, a flakont fölfújtuk kompresszorral, és így a nyomás által könnyebben be tudjuk küldeni a váltóba. Mi bombó? Ennyi volt? Na, megette? Meg. Mehet? Aha. Mehet. Anyád, mennyi kell ebbe, bazd meg? Aha! Kilőtte. Várjál még, neved ki. Folyik folyamatosan, akkor az már ennyi. Akkor megtehet. De természetesen minden megoldott probléma után jön egy új. El nem tudom nektek mondani, hogy milyen rossz úgy utazni egy ilyen autóba, hogy az ülés csak bele van rakva és csúszkál, nincs biztonsági öv, mert nincs benne rendesen az ülés, és én is csúszkálok a bőrülésbe, és pedálok sincsenek, igazából semmi. Igazából az egyetlen biztos pont ez alatt az autó alatt, az szerintem körülbelül az a hengerfej, amit rátettem. De cserébe? De amúgy kezd alakulni a kis büdös bogár, és szerintem már azért így is jelentőset haladtunk vele. Hiába próbál velünk folyamatosan kibaszni. Most mindent ki kell pakolni belőle, utána lefújni ezzel az egész alját, az egészet. És mindenki lett porszívózva. Most jön a... ez. Na, hát... most már azért úgy elkezdődtek de még néhány kótot fújok rá majd még, csak most hagyom egy kicsit száradni. Az a helyzet. Kicsit keményebbnek bizonyul ez a beltér összerakás, mint gondolta. Nehéz, mint gondoltam. Mi? Berakni a szarokat. Már? Mit csináltál? Jól összejárkáltad azt, amit összefújtál. Nem is fújtad ki az egészet? Hát mert azokat ott minek? Egy egész napi processz, azt fogjuk most látni. Most már beraktam mindenfélét, meg elkezdtem a szőnyeg cuclit is berakni. Na így például. Aha. Ez mindjárt kész, és akkor utána megy be a többi. Hát igazából így belekerült. Most már ezt is visszaraktam. És most ez a center jön. Be tudtam rakni most ezt az egész részt itt már. Úgyhogy nagyon jó. Még majd jön ide ez, de az már igazából semmi extra. És hát akkor utána majd még ott azt be kell nyomkodni alá, meg másik oldalt is. És hát beraknám arra a részre a széket is, viszont itt még az egy kicsit érdekes lesz. Azt nem tudom, hogy olyan, mert az így jött, azt nem én szedtem szét. I'm tired, boss. Kihúzkodtad a kábeleket? Igen, az az összes, ami ott van. Ezért mondom, ezt nézem, hogy ott ezeknek az ablakokhoz úgy látom nincsen. De biztos, hogy van, csak nem találtad meg akkor. Az összeset kihúztam onnan. Nem húzkodta ki. Vissza kellett szedni az egész szőnyeget és újra megcsinálni. Kicsit besegítünk pici öcsinek, mert nem igazán áll a helyzet magaslatán. Na mindegy, legalább próbálkozik.
Hát igazából minden széket beraktam. Övet is. Váltó is, most már mindenben van. Úgyhogy igazából így a belső jól összeállt most már. Jó, mára ennyi. Holnapi projekt, kasznitőmítőzés. Kasznitőmítő, ha letekered ezt a csőrét, akkor itt szikével el kell vágni ezt. Látod? Ezt a csöcsöt, ha levágod, akkor el fog kezdeni jönni belőle. Utána berakod szépen ebbe, és ezzel fogod tudni nyomni. És az összes helyen, ahol hegesztettünk, itt végig, de szép, itt végig az éleket, ahol látod ezeket a varrásokat, meg mindent, ezt itt végig, itt is végig, a másik oldalt is végig. A kasznitőmítővel végig jó vastagon be kell kenni, és az ujjaddal szépen elsimogatod, mint a gyurmát. Jó? Ja. Ezt itt végig megcsinálod. Szóval itt az új szervószivattyú. Ez pedig, ha kinyitod, akkor ez. Itt van 3 darab 13-as csavarja, amit le kell lazítani, még mielőtt leszeded a szíjat. Utána a szíjat le kell engedni, és utána ezeket a csavarokat végig el kell szedni. De nézd róla a YouTube tutoriát. Jó? Ezt cseréld ki holnap, meg az alját csináld meg. Na másnap van, és most ezzel a hegesztett részeket alul be kell fújkálni és elkenegetni, hogy így eltömítse. Most ezt kell berakni. Ez a szervó szivattyú, azt hiszem, vagy tartály, vagy nem tudom. Ez a szíjat már leszettem az autóról, és most le kell csavarozni a régit, és felrakni helyre az újat. Ebbe beletört a bicska. Következő dolog az a futómű, úgyhogy most akkor le kell szedni a kerekeket és kicserélni azt. Na, leszettem minden belülről, ott van. Itt, meg a rugót is, lejött a kerék is, és beraktam most ezt az újat, és most jön ez. Kijött a két hátsó, és a elsőt beraktam. Hát ez egy kis egyedül jó sok idő volt, de most mindjárt berakom a másik oldalra is, és akkor megnézzük, hogy mennyire lesz lent hátul. Felraktam a kerekeket, és most kiderül, hogy mennyire is lesz lent hátul. Aha, jó van, jó lesz ez, jó ez. Hú, és akkor már csak előre kell. Az a helyzet, hogy én egész hétvégén nem voltam otthon, ugyanis dolgoztam. Viszont a Barnus elméletileg megcsinálta az alját az autónak, és elkezdte kicserélni a futóművet is, ugyanis kap egy állítható futóművet, úgyhogy mindjárt megnézzük, hogy meddig jutott. De küldött pár képet, meg nagyon sokszor kérdezett, piszkált Messengeren a hétvégén, úgyhogy kíváncsi leszek, hogy a valóságban hogy áll. Közelemből most. Szervó. Az arra nem beszélünk. Az ló. Látom. Rosszul raktad be a toplétet, De már mi? mert ezek az állítók, ezek nem arra állnak, amerre kell, hogy álljanak. Ha így állnak, akkor tudsz dönteni a keréken. Ha így állnak, ha így állnak, akkor meg jó lesz az utánfutásod driftre. Vagy pályázni, vagy valamire. Mi a kérdés? Az, hogy messze van ez, meg ez, amit hogyha felemeltetem. Mindegy, az a lényeg, hogy nem tudtam megcsinálni azt a részét. És az így jó, hogy ez a fékcsövön lóg? Valószínűleg nem. Ausz! De azt hiszem, hogy hátulja az stonce. Kézzel tekerjed? Még szerencsé, hogy nem volt ráírva, hogy L, mint left. Hogy melyiket kell berakni balra. Hál' Istennek. Az jó volt. Csináljad, toljad föl.
Hamar összepattintottuk a bal oldalát, és hát azt kell, hogy mondjam, hogy így visszaengedve, egészen kezd formás lenni ez a kis autó. Segíts már! De ha nem vagy teljesen idióta, akkor aláteszel egy kereket, és az emelővel fel tudod azt nyomni, és nem neked kell kézzel. Jó. Jó. Akkor itt ezeket fellazítjuk, és hogyha bedöntjük arra, akkor a keréknek lesz dőlése. Akkor döntsük. Ja, műszakira jó lesz. A lényeg, hogy ez is itt a levegőben van, ugye most kint van az oldalán, ha bedöntjük arra, akkor maga a csonkám itt be lesz döntve. Ja, mit nézek? Nyilván ezzel olyan hatalmas mértékű dőlést nem lehet elérni, viszont valamennyit amúgy számít. Azért egy futóműállítás lehet, hogy el fog neki férni, mert ezek az összekötők erősen széttartanak. Viszont... Na most állítunk még rajta egy magasságot, ugyanis szerintem nincs szinkronba a kettő oldal. Szóval, van ez a két kis valamid. Ezzel föl tudod lazítani ezt, ami meg is volt lazítva. Ezt tudod tekerni, ezt az egészet. Ha lejjebb tekered, várjál, mert ez nincs meghúzva, azt is meg kell húzni. Az a lényeg, hogy így össze tudod kontrázni őket. Ezt így meg kell húzni. Ez így. Köszönöm szépen. Most tudod tekerni ezt az egészet ki és be ebből a cokból. És igazából, ha kijebb tekered, nyilván akkor magasabb lesz az autó, ha összebb tekered, akkor alacsonyabb lesz az autó. Kb. Ez a magasság amúgy jó volt, ami most volt. Annyi, hogy ez a távolság legyen ugyanannyi, mint a másik oldal. Úgyhogy hozzál egy kis mérőszalagot, megméred ezt a távolságot, és ugyanannyira beállítod a másikat is. És ha végeztél, akkor ezt pedig szépen így ráhúzod, megkalapálod kicsit ezt a végét, hogy köszönjük szépen, le van fixálva. Jó? Szóval akkor innen. Ez egy kicsit ilyen 4,2. Még egyel fogjál át. Úgy. Kalapáccsal üsére a izére. Hát itt nem tudom, mi normálisan. Ne ekkorát! Úristen! Majd amíg Barnus felrakta a lippet az első lökösre, én nekiálltam a szervóról átrakni a tartókat az újra, majd mehetett is a helyére, és igazából gyorsan össze lett pattintva. Mehetett fel a szíj is, Ezen kifele van. és már engedhettük is le az autót, az új lippel és a jó szervóval. Ami hátra volt, az a hátsó sárvédőn lévő csúnyaság. Láthatjátok, ide is behegeztettünk egy lemezt, de ettől még ez így nagyon csúnya. Itt már valaki elkezdte a gittelést, ezt kell nekünk teljes mértékben síkba hozni. Ezt úgy képzeld el, mintha gyurmáznál oviba. Itt van hozzá, ebből gyurmázunk, van egy ilyen keményítő, meg van ez a... Szabad meg? Jó, a lényeg, hogy ebből ki kell keverni egy gyurmát, és ezt kell oda kenni. Ez meg pont kurvára nem fog beleférni. Ezt valahogy ki kell bányásszam minden. Kenjünk jó vastagon gittet, hogy jó autószerelők legyünk. Lényeg, hogy így nagyjából annyi kis, ez a keményítő, az a gyurma, ettől fog kemény lenni. Kb. Így, hogy ennyit kell hozzákeverni. Húzol rá így keresztbe egy ilyen csíkot. Adunk még egy kicsit neki. Na, adom még egy kicsit érzésre. Szóval ez a csempe, ami a házfelújításból. Yeah. És most jól össze kell keverni az autódon, hogy egy legyen és ugyanaz. Nem tudom, hogy mit csinálok amúgy. Én se sok ilyet csináltam. Én leszoktam szarni, hogyha így néz ki. Viszont a tiéd az egy kiállítási autó lesz. Aha. Fúj, bazd meg, mit csinálok amúgy? Gyurmázol. De ezt most ne videózz, mert nem tudom, mit csinálok.
Aha, látod, én is ilyen érzéssel szoktam. Ezt a faszt! És hogy élvezi? Nagyon. Ez egy fél órás videó lesz, mire ezt összekeverem. Jó, akkor csináltál? Nem. Jól néz ki amúgy. Igen? Amúgy már nem rózsaszín. Nem. Elfogyott valahova, az előbb még sokkal több Igen. volt itt. Ez hova lett? Ruhádom például. Na, a lényeg, hogy ebből kell olyan ívet csinálni az autónak, mint amilyen ívű az autó. Az viszont te vagy. Mi? Hát a te autód, nem az enyém. Jó, de ez túl important. Miért lenne túl important? Na ne Hát szólj. jobb lesz, mint most van. Fogod? Ezt így Szétkenném ezt a lila Lőtt. színt. Amúgy túl sok megy a lilára. De úgy is le kell fújni az egészet, az egész autót. Aha. Sárgára, Red Bullos dizájnra. Dehogy is. Itt van még egy baszott nagy lyuk amúgy. Hol? Ja. Cool, érted? Aha. Mint a Luke angolul. Értem. Szobrászművész úr. Amúgy jó. Hogy lenne jó? Tök jól néz már ki. Tehát Nézd meg innen oldalra. kezd megkeményedni. Kezd kurvára megkeményedni. Sőt, ez már gatya. Ez már kemény. Jó, Azt de jó nézd meg. lett. De hogy lett jó? Ezt most meg kell várni, hogy megszáradjon, és amíg szárad, pont itt a lehetőséged, hogy feliratkozzál és nyomj egy lájkot, hogyha szereted az ehhez hasonló 30 éves pusztulatautóknak a szenvedését, szerelését és igazából újjáépítését nézni. A vízhőfok jeladó miatt valószínűleg az autó nem dúsít be, vagy nem tudom, és igazából így lehárom hengerezgett terhelése, meg ilyesmi. Ugye ennek a hengerfejnek, amit felraktunk, ennek egy ilyen 4 szálas lambda csatis pinje van. Ugye a kábelkötegnek pedig 2 darab 2 pines csatija van, úgyhogy ebből fogunk egy szenzort átrakni, és reménykedünk, hogy megoldja a nehezen indulást, meg a 3 hengerezést. Úgyhogy ez azt jelenti, hogy a szívósor jöhet le megint. Ilyen jó. Körülbelül 3 másodpercig tart. Barnos nincs itt, ezt megcsináljuk neki. Igazából a hátulja van még vissza, ugye az van vissza, ez van vissza, meg ilyen apróságok, de ettől függetlenül kész az autó lassan, mehet műszakira. Úgyhogy hamar le is rántottam a szívósort, és eddigre pont meg is érkezett Káldi papa. Úgyhogy ő fog segíteni nekünk ebbe az átkábelezésbe. Szerencsére van kábelkötegem is plusz, mert miért ne lenne, amin ilyen csati van, úgyhogy azt... Ez kell nekünk. Szenzor, figyelj. Szenzor. Tesó, az van szar. A faszod a szar! Hát nézd meg, hogy Egy kicsit zöld! Van már sósav. Szerintem... Jó, hát akkor azt ki kéne mosni belőle. Elég, hogy csak ennyire szedtem le, ugye? Nem akartam leszedni az önindítóról, meg a generátorról 14-ére! Meg valami leszívja az aksját, csak nem tudom mi. Valószínűleg valami fogyasztó. És fogyasztottál, látom. Snippy jó. Persze, fordulj el a kamerától. Véletlenül se keressek belőled pénzt. Szerencsére se keressek belőle pénzt, ez igen. Ja, jó, hogy én eddig még rajta csak buktam. Ez nem igaz. Összességében összeadjuk, akkor inkább csak buktam. Mióta rakunk a barátságunkra amúgy price taget, hogy buktam-e vagy nem? Úgy vannak ilyen emberek, ismerünk ilyeneket, nem? Igen. Győrből? De várj, hogyha most leesik az eső, akkor kivisszük ezt? Jó. Szóval. Anyád? Anya? Szia család, most ráteszem a faszom a kilincsre. Fordulj már oda! Mert hogy jövök vlogolni. Azt vlogoljad, hogy ez mi a bánat. Ez mi? Hű, ez valami sutykó-butykó módszer. Meg- Az melyikben van? Itt. ABS lámpa? Aha. Aha, te akkor ott valaki ezt meghekkelte. Júj. De ez miben van egyáltalán belekötve? Gyanítom, hogy ez egy másik lámpába van belekötve. De és miért van itt ez? Mi? Ez a minden. Ez mi?
Mert aki ezt csinálta, tudod, az a szokásos, hogy nekiállnak villanyszerelők autóvillamossággal foglalkozni, beragasszák egy darab rágóval az izzót, hogy akkor világítson az ABS. És most mi lesz? Hát visszarakod és megnézed, hogy működik-e. Nem, most ezt rakom vissza. Anyád! Hát akkor abba tolod bele. Oda néz, geci! Hoppá! Láttál már? Már figyelj, cinematic. Láttál már olyat, hogy az összes lámpa benne van? Hoppá! Hülye, ebben minden hibakod világítani. Na tipre, mit csinál? Ez megmozdul vagy nem mozdul? Kinyílik Ah! a lépcsők. Na. Eddig ezek semmi nem Az világított. oké, de most óra van benne. Azt én értem, de minek kell fordulatszám? Van benne benzin. De komoly. Mert a másik az nem csinált semmit. Várjál. Meg ezt se világított. Azt odaadom. Megmozdul-e maxra a vízhő? Már csinálod? Akkor nem. Miért jó? Nem tudom. Ez nem jó! Játszoltam valami. De hagyd már abba! Hogy itt ilyen komoly izék vannak. Ilyen komoly. Ez hülye. Aha, azért az elfáradt. Hú, most egy jó cinematikot lövök neked a bogárból. Cinematik bogár megy. Gyönyörű. Hú, nagyon jó szervú. Azt a kurva, ilyen még nem volt mostanában, nem? Viszont nincs műszerfal. Tess. Várjál? Én már hallottam, hogy kopog a hátsó futómű. Igen? Aha. Aha. Zörög. Ez idáig megy. Látom magam benne. Hú, ez nagyon szó, geci. Tessék egy bogár. Ezt az előbb rakta össze. Mi ez? Valaki van benne elő, mert ki akar jönni és kopog. Hadd maradjon benne. Az! Igen. Átugrott, állízze! Miután ezeket a kis hibákat kiköszöböltük, mehettünk is tovább a tesztkörre. Most szépen fél varázsal tönnek el. Igen. Azt leszámít, hogy... Tankszintjelző, hello! Azért kemény. Aha. Nem viselkedik jól. Azt mondod? Természetesen akkor már csak le kellett próbálni egy földúton. Jó, nem basszuk szét teljesen, nem az én autóm. menjünk már végig. Nem. De nem melegszik cserébe. Hát ez nagyon jó. Igen. Tört az ülés! Vagy kiszakadsz, vagy nem tudom. Leesett a váltókat! Szépen nyugodjuk le! Csipi-csipi, csapa-csapa. Nagyon figyeljetek ezekre a drónfelvételekre, és élvezzétek ki őket, mert azóta ez a drón már valahol a Balatonfüredi partoknál az iszapban van benne. Sajnos, sokáig nem élt. Amúgy a le-3 hengerezgetés nem oldotta meg ez a vízhőfokszenzor, úgyhogy arra gondoltunk, hát ha kevés benne a benzin, de sajnos ez se lett jó, viszont ha már itt voltunk, akkor csak lemostam. Ahogy elkezdtem lemosni, azért ennek az autónak elképesztő gyönyörű színe van.
Itt azért fogalmazódtak meg olyan gondolatok a fejembe, hogy mi lenne, hogyha mégse adnám oda öcsémnek az autót? Na mindegy! Ahogy láttátok ebbe a részbe, már majdnem teljesen készen vagyunk az autóval, még egy-két apróság vissza van vele, viszont a nagy részén már túl vagyunk. Úgyhogy köszi szépen, hogy velünk tartottatok, nyomjátok meg a feliratkozást, és várunk a következőbe.